At the end of the day, we're all poor if we destroy our climate. J'ai comme crainte pour l'Europe qu'aucune action ne soit mise en œuvre et que la situation s'aggrave. Szerintem az EU a klímaváltozással kapcsolatosan túl sokat tesz. My name is Mary Fogarty. I'm the manager of Kilkenny Centre for Independent Living in Ireland. Je m'appelle Camille, j'ai 16 ans, je viens de Toulouse en France et je suis étudiante en classe de première au lycée. Sandor vagyok, webfejlesztőként dolgozom. I think the EU are trying to do something about the climate change, but is it quick enough? Just look at our young people all over the world. They're saying no, it's not. They're so angry. That anger has to become everyone's angry. Én hiszem azt, hogy maga a klímaváltozás, mint természeti jelenség, az nem akkora probléma, mint ahogy egyesek riogatnak vele. Létező, valós, de nagyon meg kell gondoljuk, hogy mik azok az intézkedések, amit teszünk ellene, és hogy egyáltalán kell-e drasztikus intézkedéseket tenni. Pour moi, il faut aborder la protection de l'environnement de deux façons. Il faut tout d'abord éduquer la génération à venir et responsabiliser les adultes. The theme that actually inspired me the most as the one that I actually have the most passion for, and that's health. Az EU legtöbb tagországában az egészségügy az egy szocializált állami monopólrendszer. Ez pedig nagyon sok esetben nem túl hatékony és igazságtalan is. Én jobban szeretnék egy olyan rendszerben élni, ahol az állam teret hagy a privatizációnak. Ce que j'aimerais améliorer en Europe dans le domaine de la santé est une homogénéité entre les pays pour un accès aux soins qui soit égal dans chaque pays de l'Union européenne, qu'importe son milieu social, ses revenus, son lieu d'habitation. The proposal I brought to the table was around mental health and the need for more resources to be put into that area. J'ai proposé la mise en place de protections hygiéniques gratuites dans les établissements scolaires dans tous les pays de l'Union européenne. As a woman with a disability, I want the same rights as the woman that hasn't disabilities. Il est important qu'en tant que jeune femme, ma voix soit entendue, tout comme celle d'un adulte, et j'espère que ça perdurera. Az általános elvárásom az Európa jövője konferenciával kapcsolatosan az lenne, hogy ne járjon le a beszélgetés azzal, hogy a konferencián lejárt.